Lelkes fiatalokból nem volt hiány a főtéren a pénteken megrendezett tanévzáró fesztiválon, ahol közel 200 diák mérhette össze erejét, tudását és ügyességét. Este a rendezvény a Vasútparkban folytatódott, ahol mintegy 4000 fiatal élvezhette a tanév utolsó napját. Még 4 órakor is itt tomboltak, és még a Katapult DJ-t is végigélték, és utána, amikor én beszéltem így fiatalokkal, akik az én korosztályom, így még ők is azt mondták, hogy ez tényleg egy nagyon jó buli volt, és gyakrabban szeretnének ilyet Kecskeméten. A szórakozást híres fellépők garantálták a fiataloknak, mint Supernem, Pixa, Wilcox, Jack Fell, valamint hajnalban a Katapult DJ és Alexander álltak a színpadon. A szervezők jövőre az eddiginél is izgalmasabb fesztivált terveznek. A legfontosabb az az, hogy szeretnénk olyan fellépők gárdát felvonultatni a fesztiválon, ami minél nagyobbat szól, minél több fiatalt érdekel, minél többen eljönnek a rendezvényre, és ugye ez is egyik kulcsa a sikerességnek. A szolgáltatásokra gondolunk ott is bővíteni, hiszen látjuk, hogy már szinte itt a teret is kinőttük, a vasútkertet, illetve hát a pult is kicsi volt már, amivel ugye szolgálták ki a fiatalokat, úgyhogy mindenképp a vendéglátás részén szeretnénk fejleszteni. Az idei fesztivál azonban a tavalyihoz képest is sokat fejlődött. Idén dupla annyi fellépővel jelenhettünk meg, sokkal nagyobb színpadunk volt, nagyobb lézer és hangtechnikával rendelkeztünk, illetve mint a délutáni futamok folyamán is legalább 50 önkéntes segítette az esti munkát is. Ezen kívül 12 fős biztonsági szolgálatunk és 12 fős rendőri képviselet biztosította a helyszínt, volt orvosi ügyeletünk. A nagyszabású esemény és a rengeteg ember után a szervezők a vasútpark teljes kitakarításáról is gondoskodtak, amíg néhol megmaradt konfettik teljesen környezetbarát anyagból készültek, így napokon belül csapadék hatására teljesen lebomlanak majd. Jövőre a csapat az eddiginél is nagyobb igazi fesztivál hangulatot szeretne elhozni a kecskeméti fiataloknak. Egy tényleges, több napig tartó rendezvényt, mely akár egész hétvégén át tart, ezzel is kielégítve még több fiatal igényét.